Ha meghallod ezt a mondatot, amely így hangzik, hogy a Balatonon fogok horgászni, milyen hal jut elsőként az eszedbe? Adok 5 másodpercet, hogy kimondd ennek a halnak a nevét, vagy leírd ide kommentbe. Szinte biztosra veszem, hogy a legtöbben elsőként a pontyot említenék, nem is sok nélkül, hiszen az utóbbi években rendkívüli módon felerősödött a Balaton pontyállománya, nem számítanak ritkaságnak a 20 kg feletti pontyok, sőt, szinte minden hónapban horogra akad egy 30 kg feletti egyed is. A jelenlegi hitelesített balatoni pontyrekord pontos súlya 35.625 g, amelyet a tavaszi IBCC-n fogtak meg. A következő jellegzetes hal, amely valószínűleg eszébe jut a legtöbb horgásznak, az a süllő. A balatoni fogas a tó egyik emblematikus hala. A vízkezelőnek, a Balatoni Halgazdálkodási Nonprofit Zrt-nek köszönhetően szerencsére ennek a halfajtának is az állománya drasztikusan növekszik, illetve nem csak a mennyiség, hanem a méret is szépen gyarapodik. Az 1-2 kg-os átlagsúly mellett egyre gyakrabban akadnak horogra kapitális 5, 6, 8, sőt, akár 10 kg-ot meghaladó méretű, igazán kapitális fogassüllők is. És talán az utolsók között a sor végén jutna eszébe a legtöbb embernek a balatoni harcsa, mint vágyott célhal. Pedig az utóbbi években egyre meghatározóbb az ő állományuk is. De viszont az tény, hogy jó néhány évvel ezelőtt volt egy nagyon komoly törés a harcsa állomány fejlődésében. Hogy mi volt ez? Nagy Gáborhoz, a Balaton kiváló ismerőihez fordulok. Mi történt a harcsákkal? 2011-ben történt egy sajnálatos harcsa elhullás, egy fajspecifikus vírus okozta, amely csak a harcsát támadja meg. A Kis-Balatonon kezdődött a jelenség, és sajnos végigsöpört az egész Balatonon. Azt láttuk, hogy zömével az idősebb állományt érintette, de 5 kilós egyedek is voltak köztük sajnos. Úgy becsültük akkor, hogy egyedszámban valószínűleg a fele mehetett ki a tóban élő mennyiségnek, tömegre vetítve viszont az élettől jóval több. Azt láttuk, hogy a beírt fogási naplóadatok alapján a pusztulás előtt 8 tonna fölött volt a horgászfogás, a pusztulás után pedig ez leesett 2 tonna alá, tehát a negyedére lehet mondani, hogy annyit írtak be a horgászok a fogási naplóba. De ez még mindig jó hír, mert az a hír járta akkor, hogy a harcsaállomány 99%-a elpusztult. Mert ilyet nem lehet kijelenteni felelősen, ugye látszott, hogy azért fognak a horgászok. Általában ez hasonló, mint egyéb más vírusok, a gyengébbeket elviszik, a kevésbé jó kondíciójukat elviszik, az idősebbeket érintik nagyobb százalékban, de utána az a fiatal korosztály, aki átesik rajta és túléli, az viszont megerősödve jön ki ebből. Erre a pusztulásra válaszolt a cégünk. A 2012 és 16 közötti 4 évben akkor jelentős harcsa telepítések történtek. Előnevelt mérettől egészen a kétnyaras korosztályig telepítettünk harcsákat. Ezzel elősegítettük azt, hogy az anyaállomány minél hamarabb regenerálódjon, és most már elmondhatjuk azt, hogy telepítés nélkül egy önfenntartó harcsaállomány van a tóban, sőt, már több harcsa él a Balatonban, mint a pusztulás előtt. Nemrég jött ki az adat, most összesítettük mi is, több mint 20 tonna harcsa volt beírva a tavalyi évben a fogási naplókba. Ez jelentős mértékben meghaladja a pusztulás előtti össztömeget, amit a horgászok kifogtak és beírtak. Igen. Ha kíváncsiak vagytok rá, hogy hogyan lehetünk pergetve és eredményesek a Balatonon, tartsatok velünk! Gyere Gábor, azzal kezdjük, hogy felvesszük a mentőmellényt, ugyanis ha állunk a csónakban, akkor kötelező ezt hordani az idei évtől. Úgy. Oké, meg itt is. Jó, ha szűk, ez egy új szabály? Idei évtől új szabály, igen, hogy ha végigülünk, akkor nem kell, de ha állunk a csónakban, akkor legyen rajtunk, és mivel ezt nem tudhatjuk előre, tehát ha fogunk egy jó halat, akkor biztos, hogy föl fogunk állni. Igen. Jó, hát akkor ezt be fogjuk tartani, akkor végig maradjon rajtunk. Igen, elkötök és indulhatunk. Gyerünk! Szeretném bemutatni cégünk új büszkeségét, ezt az új horgászcsónakot. Igazából 2 ugyanilyen csónakunk van, és azért szereztük be ezeket, hogy kiszolgáljuk a Keszthelyen megszálló horgászvendégeink igényeit. Pergetés, rablóhalas, egyéb módszerek esetén, de békéshalas horgászathoz is teljesen ideálisak. A csónaktest egy 450-es terhi,
a 450 az a hosszát jelenti, tehát 4,5 méter hosszúságú, nagyon stabil, széles csónakról van szó, a balatoni hullámokhoz ideális ez a test. Ugye, aki érti a balatoni csónakokat, tudja, hogy a klasszikus dióhéjformák is közel ezen 4 méteres méretűek voltak, illetve a talán legismertebb balatoni Jula, az is ugye ez a 4,5-470 környéki csónakhoz. Ezek váltak be a legjobban a Balatonon, ezért nem is akartunk mi nagyobb, hosszabb csónakot beszerezni ettől. Azért is praktikus ez a 4,5 méteres hossz, mert az átlagos balatoni hullámhossz nagyobb viharok esetén az 9 métert közelíti, és ez pont felezi ezt a hullámhosszot. Így szépen megüli a hullámokat ez a csónak, és kevésbé szedi be magába a vizet. Fontos volt az, hogy a rendelkezésre álló legmodernebb technikával szereljük föl. A csónak fő meghajtó motorja egy 12.0-ás torkidó motor, ez azt jelenti, hogy 12 kW-os. Fontos, hogy itt már olyan motor teljesítményről van szó, amely lehetővé teszi a csónak számára, hogy elhagyja az 1500 méteres partmenti sávot. Tehát a jogszabályoknak megfelelve elhagyhatjuk a partmenti sávot, és akár keresztül Kassul szelhetjük a Balatont. Ezt a motort egy komoly 300 Ah 48 voltos akupak szolgálja ki, amely lehetővé teszi, hogy egy kényelmes 10 km/h utazósebességgel 30 km-nél is nagyobb távolságot tegyünk meg. Ebből is látszik az, hogy a célunk nem a elérhető sebesség maximalizálása volt, hanem a megtehető útnak a lehető legjobban megnövelése. A hajó orrmotorja a legújabb Minn-Kota Terrovac Quest szénkefementes orrmotor, 24 voltos áramfelvétellel használjuk, és ez szolgálja a precíz megállást, tehát horgonyzás helyett is használjuk, illetve helyről helyre a halak csendes megközelítését is biztosítja számunkra. Nagyon nagy könnyebbség akkor is, hogyha mondjuk sodródás közben szeretnénk dobálni, meg tudok neki adni azt, hogy akár fél km/h sebességgel vagy lassúsággal, de folyamatosan egy adott irányba sodortassa a csónakot, illetve számtalan más funkciója van. Természetesen össze van kötve egy Ethernet kábellel a Humminbird Solix szonárunkkal, így az érintőképernyő segítségével onnan is tudom vezérelni. Egyébként pedig a nyakamba lógó távirányító az, amivel irányítom. A szonárral való vezérlés akkor érdekes, ha mondjuk meglátok egy halat vagy valamilyen tereptárgyat, ami mellé szeretnék odaállni, és a képernyőn rá tudok bökni, hogy kérlek állj ide, vagy az elmentett térképpontjaimtól bizonyos távolságra szeretnék állni, akkor is ugye egy könnyen, precízen meg tudok állni a csónakkal ezek mellett. Az első számú szonárunk egy Humminbird Solix szonár, ami side imaging képet és down imaging képet is képes adni, tehát a lényeg az, hogy oldalra és magunk alá is látunk vele. Rengeteg nézet és rengeteg beállítási lehetőség van, amit ki se használunk igazából, vagy talán majd a jövőben ki fogunk használni. A lényeg talán, ami a legfontosabb, ugye, hogy érintőképernyős, és ahogy a orrmotornál már elmondtam, párosítva van az orrmotorral, tehát ha kiszemelek magamnak valamit a vízen, és szeretnék mellé állni, akkor elég hosszan nyomnom a képernyőre, és meg tudom neki adni, hogy indulás, és a spotlock ugye jelenti a adott helynek a rögzítését, és az orrmotor már indul is, és forgatja is a csónakot, és oda fog állni, ahova én a képernyőn őt vezéreltem. Ugye ez a szonár egy pillanatképet ad számunkra, amikor elmegyünk egy tereptárgyra egy hal mellett, azt egy pillanatra látjuk, utána rögzül a kép. Ezzel szemben ez a másik szonár itt mellettem, ez egy Garmin LiveScope rendszert takar, ő élőképet ad számunkra. Ez azt jelenti, hogy folyamatosan látjuk a halakat mozgásban, és meg tudjuk határozni a hozzávetőleges irányukat. Ez nagyon fontos egy mozgatható jeladótartó, amelyet dönteni is tudok különböző irányokba, illetve természetesen forgatni is, és ezzel tudom megkeresni azt, hogy amit esetleg a Humminbirdön korábban feltérképeztem, azok a halak pontosan mely irányba helyezkednek el, és ezzel tudom segíteni a vendégemet, hogy pontosan merre dobáljon. Igazság szerint nem fogja meg helyettünk a halat a szonár, de időt spórol a horgásznak, és könnyebbséget ad a horgászvezetőnek. Ez a csónak ezzel a technikával mindenki számára rendelkezésre áll, aki szálláshelyt foglal az akvárium apartmanházakban, és a foglaláskor megjegyzésben jelöli számunkra azt, hogy kéri a vezetett horgásztúrát.
Különböző típusú csalikkal horgászunk, annak függvényében, hogy milyen ajzaton vagyunk. Hogyha közelben sincs akadó és iszapon fogunk süllőket, akkor hagyományos jigfejekkel is horgászhatunk, vagy akár wobblerekkel, amelyeken 3 horgok vannak, de értelemszerűen egy akadóban ez hátrány, ugyanis ha leakadunk, akkor oda kell menni csalit szabadítani, vagy pengetjük, ezzel megriasztjuk az akadóiban lévő halakat, és tönkretesszük azon a spoton lévő horgászatunkat. Ezért a lehető legjobb az, ha nem akadunk be. Ehhez pedig védett horgos gumihalakat szoktunk használni, különböző méretekben. Most épp egy ilyen kisebb gumihalat tűzök föl offset horogra. Egyébként ez a méretű gumihal, ne tévesszen meg senkit, nagyon sokszor előfordul az, hogy egészen komoly halak, tehát nagy süllő, vagy akár harcsa is ilyen kis csalival fogható meg. Persze nem merem azt mondani, hogy csak ezzel fogható meg, de mégis az a tapasztalat, hogy vannak olyan alkalmak, amikor finnyásan esznek, és kell a kis csali. Arról nem is beszélve, hogy az átlagos méretű 80 dekás kilós süllő, amelyből a legtöbb van a Balatonban, azok ezzel a mérettel könnyedén horgászhatóak. Általában 2 alaptípussal szoktam készülni, valamilyen természetes, tehát a igazi táplálékhalhoz leginkább hasonlatos gumihal, illetve mindig van nálam valamilyen rikító szín. Ez azért fontos, mert egyrészt messzebbről észreveszi a süllő, és ha esetleg nem is a táplálkozó ösztöne miatt, hanem agresszióból ver oda, olyankor sokszor a rikítós, kiabálós színek jobban működnek. Tehát, mind ahogy Gábor felvezetőjében elhangzott, ez egy védett horgos műcsali, amely amikor a hal rárabol, akkor ezt a műcsalit, ezt a gumit hátra tudja húzni, le tudja nyomni, és ezáltal a horog szabaddá tud válni, úgyhogy be tudjon végül a hal szájába akadni. Viszont ez a védelem pont elegendő ahhoz, hogy az a terület, amit most meg fogunk dobálni, ahol akadók és kellemetlen víz alatti csalimarasztalók vannak, azokba viszont nem tud elakadni. Dobom is. Az offset horgos horgászattól sok horgász, de ütésem volt, sok horgász óckodik, mert félnek tőle, hogy rossz az akasztási hatékonyság. Itt is volt egy akasztás. És ez most egy nagyon jó aláfestés volt, nem lett meg. 2 luftot, igen. De ez azért volt, mert ez kis hal volt. Én úgy éreztem, hogy ez egy kis, valószínűleg kősüllő lehetett, vagy egy kisebb süllő. Tehát attól tartanak általában a horgászok, hogy rossz az akasztási hatékonysága. De sokat tehetünk érte, hogy jó legyen. Egyrészt, amit az előbb felhúztam, ott lehetett látni a gumihal és a horog arányát. Ugye fontos, hogy kellő méretű legyen az offset horog. Ha nagyon kis offset horogot használunk, akkor azzal csökkentjük a megakasztás sikerességét. A másik, amivel tehetünk érte, hogy mindig fölfele irányuló bevágással vágunk be. Ugye is a Cseburaska ólmunk, ami egy aszimmetrikus ólom, garantálja azt, hogy a horoghegye mindig így fölfele álljon, miközben húzzuk a csalit, és mivel ez egy védett horog, ha oldalra irányuló bevágást tennénk, akkor nagyobb az esélye annak, hogy kihúzzuk a hal szájából akadás nélkül. Viszont ha én egy fölfele irányuló bevágást csinálok, és ezért is állok föl a csónakban, ezért is álltam fel a csónakdeszkára is akár, vagy az ülésre, hogy még inkább jobb legyen a beakasztási szög. Megvan! Itt a hal. Egy szép balatoni süllő. Egy vertikális wobblerre. Ha visszaengedésre szánt halról van szó, akkor én inkább a víz fölött tartom. Nem ér egy fotó annyit, mint a hal élete. Tehát ha véletlenül ugranak, kiejteném, akkor pottyadjon a vízbe, ne a csónakba. Gratulálok, Gábor! Köszönöm! A végre megfogta mesterem a nap első halát, úgyhogy már azért délután van vastagon, és kora hajnalban, napfelkeltekor kezdtük a mai horgászatot. Tudom, hogy nyilván több halat vártunk magunktól, azt gondoltuk, hogy megváltjuk a világot, és akkor megfogjuk már mindjárt egy orosz horgász után a hőn áhított harcsát, hiszen egyértelműen harcsákért jöttünk, harcsákat szeretnénk fogni. De hát, mint látható, azért a Balaton nem adja könnyen a ragadozó halait. Több jó helyen voltunk,
A szonár egyértelműen mutatta nem is kis harcsákat, több olyan 2 méter környéki vagy afeletti harcsákat láttunk. Még a műcsalit úgy el tudtuk előtte vezetni, hogy rá is fordult, majd nagy undorral a másik irányba vette a fordulás irányát, és véletlenül se kapta a műcsalinkat. No, de ettől szép ez a történet, ettől szép a vadvízi horgászat, ettől szép a balatoni horgászat. Mindenhalért keményen meg kell dolgozni, még akkor is, hogyha a legjobbakkal együtt vágunk neki. Köszönöm, Gábor. Hát igen, most azt mondtuk, hogy kicsit profilt váltunk, és ha a harcsák nem esznek, megpróbáljuk a süllőt. Igen. De én úgy vagyok vele, hogy ahogy a harcsapergetésre is ráfordultunk néhány évvel ezelőtt, süllőzés közben is bármikor beeshet egy harcsa. Úgyhogy most megyünk tovább a süllős helyeken, azzal a kis gondolattal itt a fejünk hátsó részében, hogy bármikor kaphatunk egy nagy bajuszút is. Itt van. Halom van. Gábor, nekem is megjött, úgy néz ki az első hal. Jó, finoman, finoman. Süllőt fogtál, te is, Gábor? Délután a süllőt ki, úgy látom. Na, megjött nekem is az első szép süllőm. Nem is az óriások közül való, de megtört a jég. De szépen elkapta. Kiakasztottam a műcsát a szájából. Itt az én első süllőm is. A délutánban nem kellett sokat várni Gábor süllője után, hogy végre nekem is egy határozott egyértelmű kapással megérkezzen a túra első süllője. Nem egy óriás, de tudjátok, aki kicsit nem becsüli, nagyot úgy sem fog, úgyhogy valahol el kell kezdeni. A pergető horgászat az a ragadozóhal horgászat egyik legnemesebb változata, és egyben gyakorta a legnehezebb is, hiszen eleve egy élettelen, jelen esetben gumihalat, vagy egy villantót, vagy egy flecsedet kell úgy életre kelteni, hogy annak a mozgása az sokkal csábítóbb legyen, mint mondjuk a természetes tápláléka. Jelen esetben ennek a gumihalnak a helyes vezetése az, hogy megvárom, amíg a mederfenékre süllyed, és nagyon szép lassan, szinte csak a hajtókarra rátekerek egyet, majd megállok. Ebben a pillanatban fellibben a mederfenékről a könnyű ólomfejjel ellátott gumihal, majd szépen lassan visszasüllyed. Nem várom meg, hogy a zsinórom teljes egészében meglazuljon, ezáltal tökéletes marad az állandó kontakt, de a kapás az általában akkor érkezik, amikor fellibben, majd éppen újra vissza nem süllyed a mederfenékre. Beletekertem, megemelkedik, visszahuppan. Beletekerek, megemelkedik, visszahuppan. Beletekerek, megemelkedik, visszahuppan, zsinór belazul. Így tudom tökéletesen, hogy hol jár éppen a műcsalim. Ha láttunk végre olyan halat, amelyet érdemes becserkészni, érdemes rádobni, de mondjuk 5-6 dobás eredménytelen volt, akkor gondolkodás nélkül le kell cserélni a műcsalit, és egy másikat kell a helyébe tenni, mert sokszor pont egy teljesen más jellegű műcsali váltja ki a kapási ingert, szóval nem érdemes tétovázni, cserégetni és próbálgatni kell. Szinte kizárólag olyan helyeken állunk meg, ahol a Gábor a szonár segítségével halat érzékelt. Ez lehet egy önálló, külön elfekvő hal, vagy akár több, 3-4-5 hal szétszórtam, de kis területen. Csak akkor tudjuk ezeket megfogni, hogyha a lehető legpontosabban próbáljunk rájuk célzottan dobni. És amikor Gábor mondja, hogy jobbra vagy balra, látom is a szonár kijelzőjét, de nyilván kicsit távolabb vagyok tőle, mint ő. Viszont a szonárfej az egyértelműen megmutatja az irányt. Ez az ék alakú kitüremkedés, amely előre mutat. Amikor így forgatja Gábor a szonár fejét, akkor ezzel váltja az irányt, és ez amelyre mutat, tulajdonképpen nekem arra kell dobnom. Amikor azt mondja Gábor, hogy dobjál magad elé, vagy jobbra, akkor megnézem egyébként, hogy hol van ennek a szonárfejnek a meghosszabbított vége képletesen, és a parton kinézek egy támpontot,
majd azt megcélzom, és ha kihúzom úgy a műcsalit, hogy nem volt kapás, és láttuk azt, hogy ez mondjuk a halnak a farkánál ment el a műcsali, és ezen korrigálni, módosítani kell, akkor a támpontra ránézve tudom, hogy attól jobbra vagy balra kell dobnom, annak érdekében, hogy minél pontosabban tudjam alatt megcélozni. Főleg iszapon elfekvő süllőket keresünk. A régebbi időkben, amikor a Balatonon volt halászat, akkor a hálót elsősorban olyan helyeken szórták el, illetve olyan helyen húzták, ahol nincs akadó. Az akadó szó maga a halászattól származik, és egy ilyen negatív kicsengése azért van, hogy ott elakad a háló, és ezért ők elkerülték ezeket a helyeket. Ezek szórt kövezések, akadók, roncsok, ilyesmik, nem? Igen, igazából lehet elsüllyedt csónak, bármilyen tereptárgya, legtöbb egyébként kő, illetve márga. A szelekció az dolgozott akkoriban is és napjainkban is. A horgászok többsége azt tapasztalt, hogy az akadóban fogtak jobban süllőt, mert hát a halász azt elkerülte. Igen, ott nem tudta húzni a hálóját. Igen. Viszont amióta megszűnt a halászat, és egyre jobban fejlődik a horgászok technikai lehetőségei, tehát lásd szonárok, azóta már igazából minimálisra csökkent azoknak az akadóknak a száma, amit nem ismerne valaki, és nem horgásznának napról napra. Halaknak a pihenőhelye, a nappali nyugvóhelye az zaklatottá vált. Kiszelektálódnak azok az egyedek, amelyek az akadókat részesítik előnyben, mert azokat megfogják és hazaviszik és megeszik. Ha visszaengedik, akkor egy negatív élmény éri ott a halat, és valószínűleg nem fogja többet azt a pihenőhelyet választani. Azok az egyedek, akik pedig az iszapot választják pihenőhelyül, azok maradnak életben. Régebben ugye mindenki került az iszapot, mert eleve az már tök üres volt, halászok úgyis lehúzták, most meg ide menekült, ide ül ki a hal. Nagyon-nagyon finom és technikás horgászat ez. Nagyon nehéz észrevenni és megtalálni a halat, még nehezebb megközelíteni, és úgy végül rádobni a műcsalit, hogy mondjuk attól ne riadjon el, vagy nem mondjuk a farkánál, hanem éppen a fejénél, a száj közelében húzzuk el azt. Ha mindezek együtt állnak, még akkor sem biztos, hogy végül sikerül elérni a kapást, mert lehet, hogy az a műcsali az egyszer nem tetszett neki. Na de hát ettől is szép a pergető horgászat a Balaton közepén, így meg aztán végképp különösen nagy kihívás. Minden kapásnak nagyon örülünk, mert tudjuk, érezzük, hogy mennyire nehéz ez. Volt egy apró pöccintésem. Ó, ennyi maradt a gumicsaliból. Elvitte a farkát. Itt a szép süllő. A dolog érdekessége, hogy egyértelműen látott halra dobtunk mind a ketten, és talán a harmadik vagy negyedik csali volt, amire végül reagált. A vertikális fogalmat egy picikét megcsípte, de nem akadt neki, és utána, hogy gumihalra váltotta, ez egy nagyon jó ötlet volt, mert arra szépen reagált. Igen, itt a gumihal a szájában. De el kellett húzni a szájánál ahhoz, hogy leüsse. Hiába látjuk, ez is egy érdekes dolog, csak hogyha közvetlen a száj előtt van elvezetve, akkor hajlandó bekapni. Nem egy óriás, de step by step, lépésről lépésre haladunk, egyre nagyobb süllők, és remélhetőleg majd a harcság felé. Ezt a horgászatot, ha röviden jellemezni kellene, akkor azt mondanám, hogy ez egy vadászat. Hasonlít egyébként az erdőben a fák között cserkelő vadásznak a tevékenységéhez, mert valójában most már mi is látjuk a halat a modern technikának köszönhetően, és megpróbáljuk úgy körbekerülni, becserkészni, és tényleg előbb-utóbb a műcsalit elédobni oly formában, hogy megegye azt. Rendkívül izgalmas és nagyon-nagyon érdekes horgászat. Miközben persze nyilván sokan mondják, hogy így könnyű, mert hát itt a szonár megmutatja, hogy hol a hal, megmutatja, hogy merre kell dobni, aztán a leghülyébb is megfogja. Próbáljátok ki. A modern technika az csak lehetőséget biztosít arra, hogy ez az óriási vízfeleten ne csak a vakvilágba dobáljunk, sokkal koncentráltabban, pontosabban horgásszunk, de nem fogja meg helyettünk halat.
Sikerült kifognunk talán a nyári időszak egyik legmelegebb hetét, és úgy néz ki, hogy nincs is nagy változás, vagy nem is várható túl nagy változás. A nappali hőmérséklet az ország legmelegebb pontján meghaladta a 40 Celsius fokot a mai nap folyamán. Itt a Balaton körül is 37-38 Celsius fok van, Balaton hőmérséklete 30 fokos. Mi itt a víz kellős közepén pedig úgy érezzük, hogy megfű az agyunk, nem győzzük eleget hűteni magunkat mindenféle formában. De a legnagyobb probléma, hogy ez totál kihat a halfogásra. Találunk jó haltartó helyeket. A szonár megmutatja, hogy ott van a süllő, vagy ott van a harcsa, de nagyon nehezen tudjuk őket horogra csalni. Bármilyen trükköt próbálunk is bevetni, egyelőre nem jutunk előrébb. Jó ütésem volt. Rappal a Rep V-Blade-re. Ismét. Azért van itt erő. Eddig úszott felénk. Harcsás volt az ütés. Meglátjuk, hogy mi lesz belőle. Lehet, hogy egy kicsit mégis erősebb. Elsőre olyan kis gyengének éreztem, mert nem küzdött, hanem felénk úszott. És most itt a csónaknál elkezdte a parádét. Ugye, amit látunk, ezeket a hirtelen botbólintásokat, ez az, amikor a farkával üti a zsinort. És nagyon fontos ilyenkor, hogy folyamatosan terheljük, mert ezeknél a rugásoknál a bot kiegyenesedik és meglazul a zsinór, akkor le tud akadni a hal. Kikeményedett törés volt, mondtam is Gábornak, hogy itt látszanak a harcsák. Nem egy halon álltunk meg, hanem több feküdt egymáshoz viszonylag közel egy törésen, és ott sikerült valahol köztük elhúzni, és ott jött a kapásom. Na, most volt ez a nagy, amit az előbb mondtam, ilyenkor szokott leakadni. Nagyot rándult, szinte kiegyenesedett a bot, harcsához mérten viszonylag könnyű a felszerelés, de az a tapasztalatunk, hogy a durung cuccal, bocsánat a szóért, tehát a harcsához mért cuccal jóval kevesebb kapást érünk el. És ha finom, mondjuk úgy, hogy süllőre kalibrált felszereléssel pergetünk, akkor gyakrabban van harcsakapásunk, ezért inkább bevállaljuk azt, hogy kis hazárdírozás ez, illetve hát azért a csónakkal könnyű a helyzetünk, mert fölé tudunk állni a harcsának, és nézd, milyen búvrékokat nyom már ki. És legfeljebb sokáig tart a fárasztás, hogyha nagyobba akadunk. Fárad azért a pajti, fárad. Így szép nyálkás a zsinór. A szákolásnak az előnye, hogy lerövidíti a fárasztás. Ezt a harcsát még legalább egy 2-3 percig terelgetni kellett volna, jó, hát lehet, hogy csak 1-2 percig, ahhoz, hogy kézzel meg tudjam fogni. Ennél a méretnél ez végül is nem olyan nagy előny, de ezzel a nagy méretű merítőszákkal 30 kg-s harcsát is beszákoltunk már. Nyilván van az a méret, amikor a szákot teljesen el kell felejteni, és nyilván ésszel kell utána emelni a halat, mert ki tudja szakítani a hálót, de arra, hogy birtokba vegyük, majd ide húzzuk magunkhoz, és aztán nyilván a kézbevételnél kesztyűvel, vagy hogyha az ember ügyesen fogja meg, akkor csupasz kéz és meg tudja tartani a harcsát, akkor ez így használható eszköz. És ugye mi horgászvezetőként arra törekszünk, hogy a vendég biztosan megfogja a halát. Nagyon sokszor az utolsó pillanatokban fárad el a kapocs, vagy pattan ki a horog. Ezeket az utolsó pillanatokat így megspóroljuk, hogyha a szákkal fogjuk meg a halat. És van még egy előnye, ha esetleg a vendég szeretné visszaengedni a harcsát, akkor így nem készül el teljesen az erejével. Tehát így láttuk azt, hogy még azért volt benne bőven erő, mikor megszákoltam. Nagyon szép jószág, szívből gratulálok, Gábor. Köszönöm. Nagyon nagy területet jártunk be mai nap folyamán, és hát ez a kegyetlen meleg, amit ma megéltünk, amiben a horgászatot végigcsináltuk, hát ez igazán emberpróbáló volt, de lám a napnyugta környékén azért csak beköszöntött egy. Igen, nagyon sok harcsát láttunk. Szép hal. Reggeltől végig jártuk itt a Nyugati-medencét, egészen a Nyugati-medence határáig kihajóztunk, majd visszafele jövetkezte irányába itt kb. Féltávon,
sikerült ezt a harcsát kapásra bírni. Egyértelmű szerintem azért, mert közeledik a fényváltás, és én azt mondom, hogy menjünk, dobáljunk, mert most van esély arra, hogy fogunk még. Nyilván a harcsahorgászatnak nagyon sokféle módja van. Mi most elsősorban a pergetéssel foglalkozunk, hiszen a vendégeink többsége ezt kéri és ezt szeretné. De látjuk azt, hogy lépten nyomon egyre többen kuttyogatnak a Balatonon, és egyre többen eredményesen kuttyogatnak a Balatonon. Például lehetséges, hogy pont a mai napon, amikor nagyon inaktívak a harcsák, a kuttyogató sportársaknak több kapásuk lesz. Itt volt Gábor, jól bevágtál neki. Elment. Komolyan. Ó, ilyet? Harcsa volt. Ez nem kell. Ezt nézzétek. Látjátok? Itt a nyálkája a zsinóron végig. Ó, hát ezt nem gondoltam volna, hogy a mai napban még ez beleférhet. Kis szerencsém van, akkor ez kijött volna. Megvan, itt van. Ez bizony harcsa. Még egy. Úgy néz, korogra akadt. Felveszem a pergetőkesztyűt, vagy a harcsakesztyűt. Semmiképpen sem puszta kézzel nyúlok a halnak a szájába. Bár Gábor mindenképpen ajánlotta, hogy szákoljuk meg, de van hozzá egy speciális nagyméretű merítőháló. De én mégis szeretném ezt kézzel bevenni, de szépen be cuppantotta a csalit. Mindenképpen rákoppintok még a fejére. Még nem kész a kivételre. Itt a matrac már elő van készítve, nem? Oké. Szabadon van már. Na, ilyenkor kell óvatosnak lenni, mert a műcsali egyik háromágú horgama szabaddá vált, sőt, mint látható, az, ami eddig fogta, az se túl vastagon fogja. Szinte csak egyetlen egy ága tartja, de hát ez pont elegendő volt ahhoz, hogy végre megérintsem és megfogjam az első balatoni pergetve fogott harcsám. Itt van ez a szépség. Van boldogság. Köszönöm szépen. A nyerőcsali. Ez egy fém és műanyag hibrid. Ez sokkal jobban csörög, nagyobb frekvenciát ad, mint a Szélesebben verett egy Spin Blade. kicsit. Igen. Hát szép jó estét kívánok, Balaton! Ettől jobb zárszó nem is lehetett volna. Az előbb már tökre el voltam kámpicsorodva, szép magyar szóval, illetve saját magamat, hogy végre ott volt a harcsám, aztán meglépett, és lám, az utolsó utáni pillanatban is van mindig remény. Íme ennek ékes példája. Hát láttunk ettől a szonár kijelzőjén lényegesen nagyobbakat. Azoknak a mérete ennek minimum duplája. Hát apád, anyád ide küldjed.
Na, Gábor, látod, a fényváltás csak beadta. Beadta a harcsát. Ebben a nagy melegben nem voltak étvágyuknál napközben. Én se, megmondom őszintén. De most már én is kívánom a vacsorát, úgyhogy szerintem lassan mehetünk haza. Köszönöm szépen segítségedet. Hónap folytatjuk. Így van. Ahogyan látjátok, ezúttal 3-an ülünk a csónakban, elkísért minket Fehér Boga Pál kollégám is, aki már több mint egy éve dolgozik velünk főállású munkatársként. A horgászfilmek készítése mellett első számú feladata főleg ebben a nyári szezonban az, hogy kíséri a horgász vendégeinket az akvárium apartman házakból kiindulva. Tulajdonképpen mindenféle hangszeren játszunk. A békéshalra utazók nyíltvízi pontyozásra számíthatnak, esetleg a tavaszi időszakban nátszéli pontyozásra, míg a ragadozóhalas vendégeink belekóstolhatnak a balatoni süllőpergetésbe, akár a harcsázásba, vagy még esetleg egy balinozásba is. Ne akadjatok fönn a fiatalember korán, itt nőtt fel a térségben, úgyhogy neki ez a hazai pálya. Úgyhogy biztosak lehettek benne, hogy a legjobb helyismerettel rendelkező guide mellé ültök be a csónakba. Emellett Boga nagyon jól, professzionális szinten kezeli ezt a modern technikát, amihez már néha én is kicsit öregnek érzem magamat. Ráadásul Boga nem ismeretlen a Haldorádó nézők számára, hiszen számos filmben szerepelt már, amelyek a YouTube csatornánkon megtalálhatók. Elsősorban nagy pontyos horgászatáról lett híres, imádja a vadvízi horgászatokat, a nehéz terepeket, de mint látjátok, minden hangszeren játszik. Nagyon tapasztalt, nagyon rutinos horgász. Számos ragadozó hal horgászatáról készült írásod is megtekinthető a Haldorádon. Én amire emlékszem kifejezetten, az a csuka, egy nagy csuka. Az mekkora volt a személyes rekord, amit fogtál? Balatonon az eddigi legnagyobb csukám a 112 centi volt és körülbelül 10 kg. Az igen, gratulálok, az hatalmas. Köszönöm szépen, igen, az a Balatonon már ritka méret. Emellett milyen ragadozó halakra horgászol előszeretettel? Minden, ami a Balatonban van, és ami ragadozik, arra én szívesen pecázok. Tényleg nem tudok olyat mondani, amire kevésbé. De pergető versenyt is nyertél már, ha jól emlékszem. Az eredmények magukért beszélnek. Szóval tényleg fiatalkor ellenére egy rendkívül rutinos, nagyon tapasztalt horgászról van szó, aki vár szeretettel titeket itt Keszthelyen, de természetesen továbbiakban is találkozhattok írásaival, videóival a Haldorádó YouTube csatornánkon, illetve a Haldorádó portálon. Nem veszítettük el Bogát, hiszen már több mint 3 éve csapatunk tagja. Ez így van. És remélem még legalább 3 évig az is maradok. De jó. Nem ígértél sokat, de az biztos. Ez jó süllő? Aha. Hihetetlen, nem kell sokat várni, és Boga megmutatta, mire képes. De ismer, látod, ilyen a mi szerencsénk. Ez egy hatalmas süllő volt. Basszus. Hát egy 6 feletti, de ugye, hamar megjött az első, hamar meg lesz a következő, és álljunk így hozzá. Biztos, hogy van még itt olyan süllő, ami meg fog enni a csalinkat, úgyhogy szerintem csináljuk tovább. Menjünk tovább, ez az. Nagyobbra számítottunk, de figyelj Boga, ez is meg, első közösen fogott halunk. Gratulálok, Gábor. Köszönöm a segítségedet. Ott volt egy nagyobb süllő, mellette meg egy kisebb, és hát Milyen érdekes, hogy a nagy az kikerülte, kicsi az leverte. nem baj, legalább fogtunk valamit. Közösen is fogtunk valamit, na, kis tanítványommal. Ez nem volt olyan nagy, mint amit te akasztottál. De legalább kijött. Így van. Van egy nagyon fontos dolog, amiről eddig még nem beszéltünk, ezért hozzád fordulok, Boga, és kérdezem ezt tőled, hogy miért horgászunk fényes nappal, ráadásul augusztusban, a létező legmelegebb időszakban, és nem elég, hogy meleg a levegő hőmérséklete, hiszen 37-38, sőt akár a 40 Celsius fokot is elérheti országszerte a levegő hőmérséklete, emellett a víz közel 30 Celsius fokos, mégis eredménnyel horgászunk ragadozó halakra.
Mi ennek a magyarázata? Igazából azt meg kell hagyni, hogy a tavaszi és az őszi időszak az nyilvánvalóan sokkal jobb ragadozóhal horgászatra. Valószínűleg már sokkal több halat fogtunk volna, ha mondjuk szeptemberben vagy májusban vagyunk itt. Viszont ebben a meleg vízben is meg lehet találni a halakat. Általában a mélyebb részeken, a mélyebben elhelyezkedő akadókon, a mélyebb gödrökben találjuk meg ilyenkor a halakat is, mint azt te is jól látod. Ugye a mélyebb rétegekben hidegebb marad a víz, és ezért itt tartózkodnak a süllők, enni pedig muszáj nekik nyáron is. Persze, nem csak az őszi vagy a általunk ideálisnak vélt klasszikus süllőző vagy agrózolos időszakban táplálkoznak ezek, hanem az év teljes időszakában. Így van, így van. Jó, és hát nyilván ugye minden időszaknak megvan a nyerő stratégiája, taktikája, halkeresési és halmegfogási módja, ezt alkalmazzuk most. És ugye ez nem csak a süllőkre igaz, hanem a harcsákra is, hiszen hát ugye eredményesen fogtunk már, vagy eredményesen horgáztunk már rájuk, igaz, azok elsősorban a napnyugta időszakában akadtak a horgainkra. Itt van. Nagyon-nagyon vigyázni kell arra, hogy meddig tartsuk víz fölött a halat, főleg ebben a rendkívül melegben, tényleg csak másodpercek, de maximum 1 perc, amíg a kamerának megmutatjuk, egy gyors fotót elkészítünk, és már engedjük is vissza. Csak így garantálható a süllő testi épsége és a biztonságos visszaengedése. Jó, kész van. Hát. Köszönjük szépen! Boga, ez nagyobb lesz. Ez végre nagyobb Ez nagyobb, mint bármelyik eddig. Fú. Ez komoly hal. Hallod, mutatod, hogy milyen irányba dobjam. És az első dobás. Hát ilyen az, amikor találunk egy olyan halat, ami éhes is. Nagyon jó sikerült a dobás egyébként, pont a száj elé tudtam dobni a csalit, és azonnal levelted, de nagyon durván. Jól tartja a mélységet. Nézd a kisbot, hogy görbül. Ez most már egyértelmű, hogy harcsa. Érzem a farok rácsapásokat a zsinórra. Ezzel az érzékeny bottal. Sokkal nagyobb élmény egyébként, legyen szó bármekkora harcsáról, így megfogni, mint mondjuk amikor egy 50-es fonottal, kőkemény durunkbottal horgászom rá. De hát nyilván valamikor meg az kell. A pergetés a legnemesebb és egyik legnehezebb horgászmódszer, főleg egy ilyen érzékeny finom bottal. Ez bizony harcsa. Szép nyálkás lett a fluorokarbon zsinór. Oké, ez már a miénk. Tetszett nekem ez a kopótyúlemez fedél mögötti stabil fogás, amit Nagy Gábor mutatott nekem. Köszi, Gabi. Így szépen meg lehet tartani a harcsát, anélkül, hogy kárt tennénk benne.
te is egy kicsit ebből a harcsanyálkából. Köszönöm szépen, jól esik, örülök, hogy végre sikerült egyet becsapni. Harcsából is közösen fogtunk egy szépet. Aha, a rendőrök közelítenek felénk. Még jó, hogy fölvettük a mentőmellényt, azzal gond nem lehet. Itt van mindenkinek a horgász engedélye? Igen, most már csak az engedéllyel lehet probléma. Gábor, beigszeltél? Én be, és te? Persze, hogy én is. Boga, te? Na, rajtam ne aggódjatok. Majd kiderül. Nem megnézik, hogy be van írva már kvótán. Jó napot kívánok! A Péter rendőr törzsászos vagyok, a Balatoni vízi rendészetől. Tartanánk egy ellenőrzést. Horgászengedélyeket kérnénk ellenőrzésre. Köszönöm. Megtetszik tartani a horgást? Igen, meg fogom. 3-an horgászunk, a kolléga ő. Köszönöm. Meg sem merünk szólalni. Jövőnket minden rendben. Köszönöm A szépen. hatóság sem keresi. Megnyugtató válasz. A hatóság sem keres. Területi jegy van. Aha, digitális formában. És eredmény volt valami? Igen, sikerült már fogni. Szép süllők és harcsa jött eddig. Visszakerültek a vízbe, mert beírva senkinek nincs. Így van, kivétel nélkül. Még filmfelvétel is készült róla, hogy Rendben. visszaengedtük. Jós általános. Összerakjuk majd. Jó, köszönöm szépen. Köszönjük szépen. Rendben van. Jó munkát! Mellé megvan minden, jó. Rendben, köszönjük szépen. Köszönjük, uraim! További szép napot! Viszontlátásra! Köszönjük szépen! Na, horgászunk tovább. Gábor, óvatosan a horgokkal, jó? Oké. Ezen nem az erősített horgok vannak. Annyira látszódott, amikor megálltunk, hogy egy olyan közel 2 méter körüli nagy harcsa úszkált itt a csónak körül, és szépen be tudtuk cserkészni, közelébe tudtunk menni. Rá tudtam dobni, második, harmadik, negyedik, nem tudom, hanyadik dobás után, egyszer csak így fölemelt a fejét, következő pillanatban durva ez a modern technika, de tényleg szinte minden lekövethető. Jó, de hát most egy ekkora Balatonon totál nem mindegy, hogy hol állunk meg, tehát lehet itt egész napot bóklászni, próbálkozni ezen a végtelen hatalmas vízterületen, vagy pedig céltudatosra menni, és megpróbálni becsapni azt a halat, ami végül, ha ügyesek vagyunk, akkor lám horgunkra akad. Fú, de kíváncsi vagyok rá, hogy mekkora ez valójában. Júj, milyen pörzsöket, hatalmas buborékokat nyomott ki magából. Nem merem jobban terhelni, mert attól félek, hogy, amit a Boga is mondott, a horgok, ha nem elég erősek, vagy nem jól akadt, akkor elveszíthetjük. Többször beszéltünk már róla, hogy ez a finom felszerelés nem kifejezetten a harcság céltudatos horgászatához lett összeállítva, de egyszerűen ebben a nagyon érzékeny időszakban, amikor persze végtelen táplálékból válogathat a harcsa, valószínűleg egyértelműen nagyon sokat számít a főzsnór vastagsága, fluorokarbon vastagsága, és minden. Tehát hiába akarunk mi vastag zsinórral, vastag fluorokarbon elültét zsinórral horgászni, kapást sem lehet vele elérni. Ez nem adja könnyen magát. Folyamatosan váltogattam, próbálgattam a botokat, hogy melyik lenne a legjobb, amelyik az én kezemre leginkább kézre álló. És úgy látom, hogy megtaláltam egyébként. Ez a Rapala bot, ezzel a Twin Power 4000-es Shimano orsóval. Meg kell hagyjam, hogy ez a legjobb. Gábornak és Bogának köszönhetően volt szerencsém kipróbálni több különböző fajtát, de messze ez a legkezesebb.
folyamatosan milyen okos az állat, be akar törni a csónak alá, érzi annak a védelmét. Júj, mekkorát rávágott. Hogy látod, Gábor? Kifárasztjuk ezt, mire lemegy a nap? Hát nem tudom. Mióta közösen járjuk a vizet, ebben a pár napban, hogyha nem láttunk, hát nem akarok butaságot mondani, de 100 olyan potenciális harcsát, amit meg lehetett dobni, akkor biztos azt mondom, hogy egyet sem. Tehát meghökkentően gazdag egyébként a Balaton harcsa állománya, és annyira, de annyira nehéz kapást elérni, annyira finnyásak, hogy ezt elmondani sem tudom. A nagyok pedig olyan volt, mintha szándékosan kerülték volna a horgainkat. Biztos, hogy van ebben az időszakban is hatékony, vagy még hatékonyabb csali, vagy módszer, amivel meg lehet őket fogni. De mi mégis a pergetést már döntöttünk, és lám, jól döntöttünk. Ez a legizgalmasabb pillanat, amikor áttöri a vízfelszínt, de úgy látom, erre még várni kell. Amikor ezek a hatalmas buborékok megjelennek a vízfelszín közelében, annak az az oka, hogy próbál nehezebbé válni. Nem tudom ezt másként jobban kifejezni, hiszen érzi, hogy próbálom a felszín közelébe felhúzni, és ő meg próbál visszatörni, de hogyha több benne a levegő, akkor kvázi könnyebb a hal, könnyebben mozgatható, és azáltal, hogy levegőt présel ki az úszóhólyagjából, ezáltal nehezebbé válik, és így próbál meg a mederfenéken maradni. Tehát ez egy természetes védekező reakció. Miben tudok segíteni, Gábor? Hát az nagy segítség lenne, hogyha beugranál és kihoznád a halat, hogy ne kínozzuk ennyire. Viccet félretéve óriási segítség voltál eddig is, hiszen fantasztikus módon kezeled ezt a technikát. Látsz, hogy ez a fiatal generáció számára sokkal, de sokkal könnyebben felfogható, feldolgozható és alkalmazható, mint számunkra, nagy öregek számára, akik nem ebben nőttünk fel. Ez egy fantasztikus csapatmunka, és büszke vagyok rá, hogy ilyen emberekkel együtt dolgozhatok és horgászhatok a Balatonon. Hogy megérzi a felszín közelségét, azonnal összedi magát. Tapintható a feszültség a levegőben. Együtt izgulnak velem a túravezetőim. Még jó, hogy megküzdöttünk ezért a halért. Nagyon. Igaz, Gábor, szerencsét hozott nekünk a kisrác. Jó mélyen akadt a csali. Ez nagy hal. Itt most, mivel a felszerelés tényleg nem kifejezetten harcsához méretezett, ezért bármennyire is sportszerű kézzel beemelni, kesztyűvel a szájába nyúlni, ezt nem fogjuk erőltetni. Abban a pillanatban, ahogy elsőként felbukkan és szákolható pozícióba kerül, ezzel a hatalmas nagyméretű merítőhálóval, amely itt van a csónakban, megmerítjük a halat. Azt a mindenségét! Ilyet még nem csináltunk sose. Fú, pedig hajszálon múlott. Ez nem 20 kilós, Gábor, ez sokkal több. Ilyet én még nem láttam. 30. Kiugrott a szágba. Benne volt a merítőhálóban és kiugrott belőle. Isteni csoda, hogy nem szakadt el a zsinór. Hú, azt hittem beugrik a csónakba. Szerintem még türelemmel fálasszuk egy darabig. Ha ezt kibírta a zsinór, reméljük, akkor most már... A szákolás az profi volt, Gábor. Van egy ide passzoló mondás. Aminek ki kell jönni, az ki fog jönni. Aminek el kell menni, az úgyis el fog menni. Bármit csinálunk. Hát Gábor, majd ha megöregszünk, várjál, mert közel vagyok hozzá. Unalmas esteinken majd ezt azért föl fogjuk egy párszor még idézni.
Tehát ilyet még nem láttam, szákoltam már egy pár harcsát 20-30-ig, de ki még egyik se ugrott a szákból. Olyan volt, mint egy amúr. Igen, pont úgy csinált, fejjel előre. Hatalmas feje van. Ott a feje, igen. Ha tudom, szákoljam? Igen, mindenképpen. Lók, ilyenkor nem lők. Akkor jó, ha valamerre megy, és meg tudom tenni. Most. Nem volt biztos. Ne. Ha nem biztos, inkább nem. Az előbb azért volt jó, mert fordult, és elég tudtam tenni, és belefordult. Próbáljuk meg. Figyeld. Nem jó. Nem erre jön, akkor le kell állózni, mert Ja. csak nagyobb kárt csinálok. Ezt ezzel a tényleg finom felszre is egyszerűen lehetetlen tökéletes módon kifárasztani és olyan pozícióba hozni, hogy az minden szempontból tökéletes legyen. Most. Jó! Azt a k***eget! És elment. Belakadt a zsinór a szonárnak a fejébe. A második kiugrásnál. Hú, nagyon szomorú vagyok. Ja. A botspiccettől jött az anyához, és onnan a harcsa fele volt egy ekkor törés zsinórba. Most nem Láttam. nyújtam volna bele. Ne, hát ez nem volt más opció. Muszáj voltam oda nyúlni, Gábor. Nem volt más opció, tudom, hát most... Nem. Ezt... Mind a ketten benne voltunk, én akartam, hogy megszákold. Most azon gondolok, hogy nem kellett volna belenyúljak a zsinórba, de azért nyúltam bele, mert rá volt akadva a csavarra, és az eldörzsöli. És gondoltam, hogy megfeszítem, kiakasztom, és ahogy kiakasztottam, egyből el is szakadt. De hát ilyen hallott, hogy ilyet nem is láttam még, hogy kétszer kiforduljon, kiugorjon szákból harcsa. Hallani se hallottam, nem, hogy nem láttam. Ez egy brutál, mozgalmas és izgalmas nap volt. Volt itt minden, és ha egy kis szerencsénk van, akkor életem legnagyobb pergetve fogott harcsáját is csónakba tudtuk volna emelni. Hát ez most nem jött össze, de hát ami késik, nem múlik. Szeretném megköszönni a segítségeteket, szeretném megköszönni azt, hogy támogattatok ebben a nem hétköznapi túrában. Megmutattuk közösen azt, hogy hogyan lehet eredményesen horgászni pergetve a balatoni halakra. Nyilván nekem az álmom, vágyom az volt, hogy harcsát fogjak, ez végül is teljesült, és bármennyi is csalódott vagyok a nagy hal elvesztése miatt, olyan élményekkel lettem gazdagabb, amiért nagyon-nagyon hálás vagyok, és köszönöm nektek. Gábor, szóhoz se jutok, megmondom őszintén, nagyon-nagyon csalódott vagyok, és nagyon amatőrnek érzem magam. És kicsit szégyellem is ezt a harcsás bemutatót, de mentségül azért azt fel kell hozni, hogy ahogy előre is jeleztem neked, mi sülőre hangolt felszereléssel nem is harcsázunk, inkább sülőzés közben fogunk belső harcsákat, mondjuk így. És ekkora harcsa még nem volt a horgunkon itt ebben a térségben. Partról pergetve már volt, szerencsénk hasonló, de az teljesen más műfaj, mint ez a csónakos. Ekkorát még nem szákoltunk, talán rossz döntést hoztunk ott, hogy kicsit talán korán próbáltuk meg megszákolni ezt a halat. Nem, Gábor, hadd segítsek, én mondtam, én kértem 40 perc. Nem túlzás, 40 perc fárasztás után, hogy ezt a halat meg kell szákolni, mert bármelyik pillanatban ez a 12-es, 13-as fonott főzsinór, ez a 30-as fluorokarbon előke bármikor elszakadhat. Igen. Tehát itt nem volt mire várni, ez kínálta magát, adta magát, megpróbáltuk megszákolni. Most ki látta azt előre, amikor visszafordul másodjára, kiugrik másodjára a merítőszákból, akkor pont a zsinór ilyen szerencsétlen módon beleakad a szonárnak a rögzítő csavarjába. Tehát ez most... Tehát ez hányszor kellene ennek előfordulni, hogy az megtörténjen újfent? Na mindegy,
ami biztos. Köszönöm, Gábor. Egyébként most jobban érzem magam, hogy ennyire megerősítettél. De ez történt, és ne érezd magadat kellemetlenül, mert mondom, én mondtam, kértem azt, hogy szágold. Igen, most, hogy mondod, épp egy vendégünkkel volt ilyen eset, hogy egy 20 kg körüli harcsának, talán ott egy leheletnyivel vékonyabb volt a fluorokarbon előke, de a gereben fogakon pattogott, és elszakadt. Na, erről beszélek, tehát ennek szerintem percei vagy másodpercei voltak, megpróbáltuk, nem jött össze. Figyelj, nem adjuk fel, ismersz engem, ismerlek téged, ismerem mindannyiunkat, tehát úgyis addig küzdünk, amíg fogunk majd egy hasonló méretűt egy másik alkalommal, és nincs afelől kétségem, hogy a Balaton a legendás harcsás vizek között joggal foglal helyet, hiszen most láttam azt, hogy mennyi harcsa él ebben a fantasztikus méretű tóban, és nyilván nem a legjobb időszakban voltam itt. Nem fogtam óriási harcsákat, de egy más időszakban, ideálisabb körülmények közepette, amikor egy kicsit adakozóbb a Balaton, biztos, hogy sok szép nagy harcsát fogunk majd tudni mutatni. Gondolom, nem árulok el nagy titkot azzal, hogy egyikünk sem bírt nyugodtan aludni az éjszaka folyamán. Egyfolytában azon járt az agyam, és tudom nagyon jól, hogy Gábornak és Bogának is egyformán, hogy mit rontottunk el, mit kellett volna másként csinálni. És még éjszaka azon egyeztettünk, beszéltünk, hogy vissza kellene valamikor térni, és revansot venni. De mikor? Mindannyian elfoglaltak vagyunk. Én ráadásul a családommal jöttem, hiszen elvileg nyaralunk is, és feleségem drága leszervezett egy programot a mai napra. De amikor látta, hogy milyen letargiában vagyok, akkor csak annyit kérdezett, hogy szeretnél visszatérni? Szeretnél ma még horgászni? És elmutatom, hogy a világ egyik legszerencsésebb embere vagyok, mert a feleségem, a családom abban támogat, ami számomra a legfontosabb, és azt mondták, hogy apa, gyere, térj vissza és horgász. Gábor már nem tudott velünk jönni, mert őnek hónap lesz a születésnapja, és az előkészületekkel van elfoglalva, viszont Boga szabaddá tudta tenni magát, és itt van velem. És közösen becserkéztünk egy újabb harcsát, és ez küzd a horgomom. És képzeljétek el, hogy ez a második dobás volt, Boga? Valahogy úgy, igen. Max a harmadik. És pont olyan jól tudtam elvezetni, ahogy mondtad nekem, hogy bemutattad nekem, hogy hogyan kell ezt csinálni. Pont a szája előtt tudtam úgy szépen Csalit meglibbenteni, hogy a következő pillanatban BAM! Rádurrantott, és itt van fárasztom. Ráadásul pont a még finomabb bottal, mint amivel tegnap horgáztam. Ugye tegnap a te botoddal horgáztam, most elsőként megpróbálom a saját botommal, hiszen elvileg sülőt akartunk fogni. De pont egy nagy harcsába akadtunk. Aztán, hogy ezt meg tudjuk fogni, vagy sem, ki fog derülni. Egy biztos, most sokkal türelmesebb leszek, mint tegnap. A szákolással és a harcjemeléssel nagyon-nagyon óvatosak kell, hogy legyünk. De Gábor, ennek a harcsának nem csak azért nehéz a megfogása és a filmre vétele, mert ez is nagyon nagy, hanem mert ketten maradtunk. Nincs velünk az operatőr, Geri. Minden nehézséget meg tudtunk eddig közösen is oldani, vagy külön-külön is, hát most erre is maximálisan törekszünk. Igen, köszönet Gerinek, hogy kibírta az elmúlt napokat, operatőr kollégánknak, aki végig itt volt a csónakban és készítette a fantasztikus felvételeket. Most magunkra maradtunk ebben is. Hát reméljük, hogy ez a hal kijön, meg tudjuk mutatni, és méltóképpen rögzíteni is. Figyeld, itt a feje, jön a feje. Jó, hát ezt lassan meg kell merítenünk. Igen. Én minden esetben a harcsákat a szájába nyúlva kesztyű segítségével szoktam kivenni, de tudomásul kell vennem, hogy ezzel a vékony zsinórral, érzékeny felszereléssel sokkal biztonságosabb megmeríteni. Boga már ide készítette nekem a merítőt. Hát tegnap ebből kiugrott a harcsa. Kérdés, hogy ez, ami most előttem forgolódik, tűrje majd azt, hogy szágba segítsem. Feldugtam már fejét. Először nem szákolom, meg csak megütöm. Nézd csak, nem mozdul, nem megy el. Na hát, ha bele... Úgy! Ez már megvan. Jó, végre.
Ez már nem ugrott ki, pedig próbálkozott. Drága kis barátom, megfogtuk. Gratulálok. Ő már nem járt túl az eszünken. De boldog vagyok. Kihoztuk a part közeli zónába, hogy méltóképpen meg tudjuk mutatni. Nem voltunk túlságosan messze a parttól, 5 perc nyílgáz is itt voltunk, miközben végig vizes pontymatacban tartottuk a harcsát. Meg hát így garantáltan nem törő össze magát. Gyors kivesztük a horgot a szájából. Hogy benyelte! Ez biztosra ment. Mindig mondtam, hogy az élet a legnagyobb rendező. Hihetetlen boldog és büszke vagyok, hogy sikerült pergetve kifognom a Balatonból végül egy ekkora harcsát. Hatalmas munka, hatalmas élmény végül egy ilyen hal megfogása és kamerának való megmutatása. Köszönöm szépen az élményt. Köszönöm szépen Balaton. Köszönöm drága harcs, hogy megfoghattalak. Bye bye. Ó, de szépen elúszott. Köszönöm, Boga. Részemről az öröm. Na de mosakodjunk meg, szálljunk vissza a csónakba, és irány, mert még vannak harcsák itt előttünk. Figyelj, ha nem fogok többet, én már akkor is maximálisan elégedett vagyok. Hiszen a Balaton megadta azt, amiért jöttem. De hát nyilván van még időnk, ha már rászántuk a napot, használjuk ennek a lehetőségét. Még meg se száradt rajtam az iszap, amikor visszaengedtük a te harcsádat, és újból egy szép harcsa küzd a horgunkon. Most mivel te éppen telefonáltál, ezért én dobtam rá, és nekem verte le a wobbleremet, de milyen szépen. De hát óriási kapás volt, úgyhogy remélem jól akadt ez is hasonlóan a tiédhez. Ott küzd a harcsa, lightscope-on. Nézd! Emelkedik fölfele szépen. Szerintem ez sem lesz kicsi, Gábor. Igen. Látszik itt a livescope-on a harcsa, ahogy úszkál, amit éppen fárasztok. Itt a 2 négyzet, az 2 méter, úgyhogy lehet következtetni rá, hogy mekkora lesz ennek a harcsának a hossza. Nyilván ez nem pontos, de valószínűleg minimum 1,5 méter ez is. Hát ilyen nap nem mostanában volt utoljára, hogy 2 darab ilyen nagy testű harcsát sikerüljön kapásra bírni. Azért, ma összeálltak a csillagok az égen rendesen, hogy ez így összejött. Meg hát a beletett munka, tapasztalat, és a sok kínlódás, amit átéltünk a napokban, meghozta a gyümölcsét, ott van a harcsa. Na, talán lassan már látszik a hal, már följebb jön. Mindjárt látjuk már teljes egészében a halat. Ott van. Fú. De szép vagy, jaj! Itt a harcsa. Gyönyörű jószág. Gyönyörű szép. Hát valóban hasonló méret, mint az előző. Hú, de szép így. Nehéz? Ez bizony nagyon nehéz. Alig bírom tartani. Segítenék, de akkor nem lenne, aki videóz. Ugyanis most egymást videózzuk. Fantasztikus ez a fenevad. Tű, de szép vagy. Nagyobb a feje, mint nekem. Eltávolodtunk a parttól már annyira, hogy nem tudunk kimenni a hallal. Ezért Igen. nem vállaltuk most a partra vitelét, illetve nagyon meleg van.
Most már elmúlt dél, és a hal kímélete érdekében a lehet leggyorsabban szeretnénk visszaengedni a videózás, fotózás után. Így látszik tökéletes pompájában. Fú, mekkora feje van. Mehet vissza. Hú, azért rendesen elfáradtam, kemény küzdelem volt. Szerintem csobban is kéne egyet. Szívből gratulálok. Köszönöm, Gábor. Ügyes vagy. Hú. Hú, na ez aztán jól esik. Minden jó, ha a vége jó. Ez a film itt ér most véget. Befejezzük a horgászatot, nem dugunk már többet, ígérem. Nagyon boldog vagyok, hogy sikerült még a zárónapon 2 gyönyörű harcsát megfognunk. Boga, mit lehet ez még hozzátenni? Mit lehet még hozzátenni? Sajnos a kapitális nagy fogassüllőnk nem lett meg, valamint nem próbáltunk meg például csukázni se, balinozni, úgyhogy maradt még bőven sok szép ragadozó hal a Balatonba, amiket megpróbálhatnánk megfogni még együtt, úgyhogy szeretettel várlak, remélem visszatérsz még, és szeretném megköszönni azt, hogy szerepelhettem ebbe a filmben, hogy hozzátettem egy kicsit én is, mint a Balatoni Halgazdálkodási Nonprofit Zrt. Főállású munkatársa, valamint mint a Haldorádó csapatának tagja. Büszke vagyok rád, Boga, nagyon. Köszönöm a meghívásodat, élek vele, de csak akkor, hogyha te leszel a túlvezetőm. Rendben, szívesen.